Jó napot, miben segíthetek? Jó napot! Egy mutatósabb alkalmi ruhát keresek a férjemnek. Jó napot, üdvözlöm. A legjobb helyre jöttek. Gyerünk, nézzünk valamit. A férjem nem egy buzi. Egyszerűen van egy ilyen hóbortja. A nőket szereti. Számtalanszor bizonyított már az ágyban. Mit szólna ehhez a fazonhoz? Valami szoknyásat keresnék inkább. Na figyeljen, most eldobja az agyát. Öltöz át, Robert, addig itt várlak. Válthatnánk néhány szót? Természetesen, miről lenne szó? Csak annyi, hogy ne értsen félre minket. A férjem nem egy ratyirambó. Ez csak egy hobbi. Hölgyem, elmondtam, hogy ez nekem nem kellemetlen. Aki ebből ügyet csinál, az egyedül maga. Azt hiszem, megtaláltam ebbe önmagam. Én pedig azt hiszem, ez a táska még elfér a kezében. Kösz, és az ékszereket is. Na, így fest rajtam a teljes szett. Egy díva áll itt előttem, ez igen? Mit nézel annyira? Semmit. Elnézést, nem tudom, mit tart eddig. Mindjárt megnézem, hogy mit csinál. Just a moment, I don't know where is here, what is he doing. Csak nyugodtan, én egész nap itt ülök. Mi tart már eddig? Nem tudsz lehúzni egy szokját? Beszartam. Beszartál? Hát ne basszál már. Legalább vetted volna el a ruhát. De nem éreztem, hogy kell. Folyamatosan az utamba ház. Takarodj az életemből. Ez volt az utolsó. Tovább nem viselem el ezt a szart.